Sziasztok, Szijjártó Zsolt vagyok a Kárpátia zenekarból. És mint tudjátok, az interneten mindig elterjed egy-két ilyen őrület, hogy feküdjünk hasonl ide-oda, borítsunk a fejünkre hideg vizet, de ez valahogy soha nem érte el az ingerküszöbömet. Az első ilyen értelmes dolog, amit Lukács Peta hirdetett meg, az ajánlom, hogy vedd meg kihívás, melyek a lényege, hogy olyan magyar lemezeket vásároljunk meg, amelyiket érdemesnek tartjuk erre, és ezáltal segítjük a lemezszerzőit, hogy készítsenek újabb lemezeket. Én gyakorlatilag a Tales of Evening zenekarnak a Hajléktalan Lélek című lemezét választottam. Zenőkön dallamos, zúzós, holott egy kicsit már ilyen északi metálos. A szövegviláguk kicsit ilyen misztikus, romantikus, amolyan két világ között bolyongó léleknek az útját mutatja be. Elkalózolja a hallgatót ilyen csipkerózsikás időkben, ahogy ott ébredezik fel a száz éves álomból. De ami érdekes, hogy mai korra is ráhúzhatóak. Egy-két érdekesség. Szerintem a rádióban, tehát most általában nagy tucat rádiókra veszek, nem a kis internetes fanzinokról vagy ilyenekről, olyan zenéket játszanak csak, amik egyfajta sablon szerint készülnek. Tehát legyen ilyen szöveg, kevés lehetőleg, könnyen megérthető, erről szóljon, ilyen hangulatú legyen, refrén legyen 38-szor visszaismételve, hogy mindenki meg tudja jelzni, még az is, aki nem akarja. És vannak olyan zenék viszont, amik nem ilyen recept szerint készülnek. Ezek akár műfajok is lehetnek, a jazz, az instrumentális zenék, és én már szeretnék csak annyit mondani, hogy hallgassatok egy kicsit olyan zenéket is, amit a rádiókban, a tömegmédiából nem kaptok meg, mint például Alap István barátomnak a szólólemezei, Fehér Gézának a szólólemezei, nem tudom, kicsit különlegesek, tehát egy instrumentálisak, ének nélküli, de ez nem azt jelenti, hogy nem kell játszani őket, tehát hogy ne csak mindig azt tegye az ember, amit így elé lapátolnak. Kihívom Kalapács metálisten Józsefet, Mulics rock testvér Zsoltit, zenésztársamat Beck Zoltánt, cselőtei Hammerworld Lászlót. És Medgyesi gitárgurú Tibort.